Sziasztok! Ma a vegán teljes karfiol-levest fogunk készíteni. A blogomon az egyik legkedveltebb és legtöbbet megtekintett leves az a teljes karfiol-leves volt. Ugye hagyományosan tejjel készült ez a nagyon finom leves, ezt még nagymamámtól tanultam. De hát mikor vegánok lettünk, akkor ugye le kellett volna mondani róla. De nem nyugodtam, és úgy gondoltam, hogy ezt meg kell tartanunk, mert ez olyan finom ez a leves, hogy nem mondok le róla. Úgyhogy ma megfőzzük a vegán változatot. 2 evőkanál kókuszolajra ráreszelünk 3-4 kereszt fokhagymát, és teszünk hozzá 2 kis kanál himalájasót, és ezt habverővel elkezdjük keverni. Ugye fontos, hogy habverőt használjunk, mert akkor csomómentes lesz a rántásos alapunk, és már is készítsünk oda egy fél liter hideg vizet, mert ugye paprikával fogunk dolgozni, és a piros paprika, hogyha nem öntöm föl időbe, akkor megéghet és keserű lesz a leves, úgyhogy ezért ezt oda kell készítenünk. Beleteszünk 3-4 evőkanálnyi lisztet, ezt alaposan elkeverjük a fokhagymás kókuszolajunkkal, kicsit pirítjuk, és ezután mehet bele rögtön a piros paprika. Ezzel is alaposan elkeverjük, és az oda készített vízzel azonnal fel is engedjük. Ugye nagy hőfokon vagyunk, 9-es fokozaton van a lap, ezért úgy tűnik, hogy nincs vele semmi gond, de mindjárt meglátjátok, amikor ráöntöm a vizet, hogy bizonyám ez eléggé forró, szépen gőzölög, és most már nem marad más hátra, mint hogy szépen elkeverjük a habverővel, teljesen csomómentesre. Nyilván a fokhagymából vannak benne pici darabok, de ez majd később a levesben nem lesz érzékelhető. És amikor ezt teljesen csomómentesre kikevertük, akkor beleültetjük egy egész karfiolnak a megmosott és rózsáira szedett darabjait. Óvatosan nem szórjuk bele, hanem beletesszük majd, mert kifröccselhet a paprikáslé. Előtte még hozzáteszünk 2-3 evőkanálnyi szárított natur vegetát, és ugye jöhetnek bele a már említett karfiol rózsácskák. Teszünk még hozzá vizet, annyi vizet, hogy éppen, hogy ellepje őket, mert ugye itt most a főzés és a párolás miatt kell még, hogy hozzáöntsünk egy keveset. Amikor felforrt, akkor lecsukjuk a tetejét egy fedővel, és körülbelül egy 6-7 percig pároljuk. A karfiolnak nem kell sok idő, és ugye bele kell számítanunk még azt is, hogy teszünk hozzá még tésztát. Amikor letelt a 6-7 perc, akkor egy bögrével kimérek vegán durum tésztát. Most jelen esetben nagyon szeretem ezt a ökofamilis kagylótésztát. Ezt tettem hozzá, újból lefedjük, és egy 10 percig így főzzük. Amikor készen van, hozzátesszük a zaptejet, egy egész liter zaptejet szoktam beleönteni, én most nagyon szeretem mostanában a Lidlnek a barista tejét, ez egy nagyon finom, igaz, hogy kávéhoz van, de nagyon-nagyon jó ízű zaptej, de bármilyen más tejet, amilyet szeretsz, tehetsz hozzá szójatejet is. A kókusztejet nem annyira javaslom, mert annak nagyon lehet érezni a kókuszos, illatos ízét, hanem valamilyen semleges tejjel. És már kész is vagyunk, hiszen a növényi tejet nem kell forralni, készen van a levesünk, kiszedjük, kitálaljuk, és már is ehetjük. Ez az egyik kedvencünk, remélem, hogy nektek is nagyon ízleni fog. Örülök, hogy itt voltatok velem a konyhámban, találkozzunk legközelebb is. Sziasztok!